Sziasztok! Hobbim a lakberendezés, és most szeretném megmutatni nektek az otthonom. Tartsatok velem! Tudni kell az otthonunkról, hogy szépen lassan alakult olyan helyé, ami kényelmes és komfortos számukra, ugyanis stílusát tekintve azt mondanám, hogy a skandináv és a bohém stílus az, ami keveredik benne, ugyanis a bútorok elég egyszerűek, letisztultak, viszont a kiegészítőkben abszolút a bohém elemek jelennek meg, mint például a rattan kiegészítők, kosarak, száraz virágok, zöld növények és egyéb különböző textíliák. Itt vagyunk a hálószobában, nagyon szeretem, hogy nagyon tágas és világos ez a szoba, főleg délutánonként. Illetve itt is találhatóak olyan dekorációk, amiket a férjem készített, mint például ez a fali dekoráció fából, ez is nagyon feldobja szerintem a szobát. Remélem, hogy tetszett az otthonunk, és remélem, hogy tudtalak titeket inspirálni arra, hogy saját magatokra készítsetek különböző tárgyakat, amivel otthonosabbá, szebbé és személyesebbé teszitek a környezeteteket, illetve hogy akár DIY projektekben próbálkozzatok. Sziasztok!